Sokszor szoktuk azt mondani, hogy nagyon-nagyon várjuk ezt a beszélgetést, de egyébként most tényleg őszintén elmondhatjuk, hogy nagyon vártuk ezt a beszélgetést, és bízom benne, hogy a végén is azt fogjuk mondani, hogy joggal vártuk ezt a beszélgetést a két szereplője miatt. Grillusz Dorka van itt a stúdióban, jó reggelt kívánok, és Szász János. Jó reggelt. Mert hogy arról a filmetekről szeretnénk most néhány percben beszélni, aminek a hivatalos premier bemutatója ugye jövő héten csütörtökön lesz. Emlia olyan szépen említette már ennek a filmnek a címét, hogy ezt át is adnám neked, mert náladnál engem, szebben... Engem büntessen a médiatanács. A Hentes, a Kurva sem. És a Félszemű, ez a címe a filmnek. Ez van a plakátokon ki van csillagosva, igen. Ugye? Nincsen, én valahol ezt olvastam. Én is láttam valahol olyan kreatív anyagot, ahol nem volt kiírva ez a szó. Hát hogy volt? Hentes? Nem, van egy ilyen piros rózsa van az U betű helyén. Jó. Igen. Aha, igen. De mondtak, hogy valahol kicsillagozva is mutatták. Igen. És képzeljétek el, még nem voltatok itt ugye nyilván a televízió épületében, meg a stúdió előterében, de említettük azt is, hogy ennek a filmnek más volt a munka címe? Vagy nem tudom, mert az volt egy ilyen 1.0-ás verzió, az a Sóhajok hídja. Sóhajok hídja, az volt a címe. Igen, ami arról akart tudósítani, hogy szegény szerencsétlen marhákat, ez egy rampa. Ugye ez egy ilyen vágóhídi nyelv, vágóhídi szlengen, az a Sóhajok hídja, és aztán puff. És akkor vágtam ezt a filmet, és akkor mi van? Csak figyeltem, hogy értik, hogy mit mondasz. Én a mai bűncsezetek. És akkor puff. És akkor vágtam a laborba, és akkor egy nagyon kedves kollégámat megkérdeztem, meg közben eszembe jutott ez a cím, és akkor megkérdeztem egy nagyon kedves kollégámat, hogy te, Tomi, vasárnap délután van kettő film, ami között vár, két film cím, ami között válaszolod. Az egyik a Sóhajok hídja, a másik a Hentes, a Kurva és a Félszemű. Melyiket választod? Te hülye vagy, hát persze. Én is amellett döntöttem volna, bár igen, nem hívtál fel. Mi is így, nem, de majd legközelebb feljön. Ugye azt el lehet mondani, hogy ez egy megtörtént esetet dolgoz. Igazából a sztori nem titok, tehát hogy elmondhatjuk, hogy egy elég brutális gyilkosság, ahol a prostituált és a párja megpróbál pénzt kicsikarni a Hentesből, aztán amikor rájönnek, hogy átverik őket, akkor darabokban végzi a Hentes. Viszont azt olvastam, hogy harmadéves korod óta foglalkoztatott ez a történet. Miért? Tehát az első, amit én olvastam erről a bűnügyről, hogy ez a házaspár, ugye itt van egy főhadnagy, egy igen szélsőséges zsidó komcsi gyűlölő főhadnagy és a felesége, akinek szintén sötét múltja van, behálóztak egy hentest, és a pasas eladta, tehát a főhadnagy mindig eladta a feleségét, de egyre többet kértek, és többször megpróbálták megölni. És megszámolták a pénzt, és nem volt elég. És ezért visszapofozták az életbe, és ez valami olyan gyönyörű az emberi stupiditásról, butaságról, nem elég, aki megöli, meg kevesli a pénzt, de aki elhiszi, az is nagyon érdekes történet. Tehát, hogy igazából ez volt az alapja. Ez számomra egy ilyen csodálatos mandarin történet. Ugye, amikor olvastad a forgatókönyvet, akkor ugye egyből tudtad, hogy ez így nagyon jó lesz neked? Na, én nem olvastam a forgatókönyvet. Nem olvastam. Anélkül eljátszottad, és gratulálunk, úgyhogy... Nekem először János elmesélte a történetet. Aha. És ez nekem nagyon izgalmas volt, és nagyon érdekes. És akkor utána, amikor elmentem castingra, és akkor utána, amikor megkaptam a szerepet, akkor kezdtem egy kicsit úgy olvasgatni, hogy mik vannak itt leírva. De tulajdonképpen nem az volt a lényeg, ami le volt írva, hanem a János víziója. És energiák mentén haladtunk. És azt is mondtad, hogy ő egy olyan rendező, aki folyton noszogat, hogy ne legyél lusta, ami nem túl kényelmes. Ez mit jelent? Ezt mondtad. Igen, ezt mindig mondtad, Dori, lusta vagy, Dori. Csak mondom, jó, kérek egy kávét, és akkor magamhoz tértem. Igen. Miben voltál lusta, vagy lettél volna lusta, vagy ezt hogy lehet megfogni? Igen, és miben voltam lusta? Nem volt lusta, de hogy nem. Hát akkor egy ilyen pillanatnyi állapot, amikor hát az ember, az én 12 óra alatt vannak ilyen mély pontok, amikor az ember meg kicsit... Meg hát ugye egy vágóhidon forgatni azért az milyen? Én azt gondolom minden ilyen viccet félretéve, hogy amit a Dorka ebben a filmben csinál, az egyszerűen a mindenen felül van és mindenen túl. És ezt merem neked és nektek is mondani. Tehát, hogy talán ez, amit mi lustaságnak nevezünk, ami nem az, az mindenképpen egyfajta, tehát nem lehet állandóan
abban a szerepben, mert hogyha fogjátok látni, és Isten adja, hogy látjátok, meg lássátok, és sokan lássák, hogy írtózatosan sokat követel ez a szerep. Na most állandóan ebbe csak úgy lehet égni, hogy az ember hogy el is ég benne. Tehát, hogy én valószínűleg úgy gondolom, hogy a Dorka ugye egy picit mindig egy kicsit hátrébb ült a dologba. Én meg mentem, és álmom szerint rögdöstem. De hát ez egy számomra az egyik legszebb munka volt veled, tényleg. Nagyon szuper volt tényleg. De nem azért jött. Ha már ilyen régóta tervezgetted azt az álmat, hogy ezt a filmet elkészítsd, akkor olyan lett a vége, mint ahogy ezt annó mondjuk sok-sok évvel ezelőtt elképzelted, hogy majd egyszer, hogyha ezt megcsinálom, akkor az olyan lesz? Én mindig arra vágytam, hogy szabad legyek az életben is, és a munkámban is. És ebben a munkában a színészek, a producerek, tehát a Hegedűs D. Géza, a Nagy Zsolt, a producerek, a Bodzsárék által, a Máté Tibi operatőr által, az ember szabaddá vált. És én erre vágytam. Én nem tudtam, hogy ez ott a Bodzsár, tehát nem tudtam, hogy ez ilyen lesz, ez a munka, de azt éreztem, hogy lehet repülni. És ilyen partnerek voltak, és ez olyan lett, sőt, még olyanabb lett. Én nagyon-nagyon büszke vagyok erre a filmre. Nagyon. De jó, azok, akik majd megnézik ezt a filmet, és hogy te is mondod, hogy remélet, hogy majd mi is, meg nagyon sokan meg fogjuk nézni, nyilván ezt meg fogjuk tenni, ők mi az, amit felfedeznek? Mondjuk rád is vonatkozik ez a kérdés, hogy abból a teljesítményből, amit mondjuk az elmúlt években, vagy az életutatok során nyújtottatok, hogy nagyon szászi ez a film, nagyon grilluszos ez a film, vagy a karakter, vagy a szerep? Hát biztos szászi a film. Volt egy jelenet, mentünk át a Zsoltival, mentünk egy ilyen hídon, de nem egy ilyen vizen, egy ilyen kompani, nálak egy ilyen bundába, Zsolt így nézzük a vizet, és azt mondta Szász, ez a legvidámabb jelenet, amit életemben néztem. Szóval ilyen értelemben szászi, természetesen, de hát gyönyörűek a képek, szóval Máté Tibori is a film. És hát én azt gondolom, bocs, hogy talán a felfedezése ennek a filmnek, hogy mi dolgoztunk, az embernek a természetrajza, ami nincsen kisminkelve nagyon. Uh-huh. Hanem úgy valahogy, hát ilyenek vagyunk, kérem. De ez szépen. Nagyon gonosz, nem? Hát nem, mert hogy mindenki antihős ebben a sztoriban. Nem, mert mindenkinek van igazsága szerintem. Helyzet. Szóval mindenki kapar a valami és után. Nyer valaki? Valamit a végén? Hát mindenki elnyeri a büntetést. De nem, hát ez is, tehát hogy hogy mondjam, ez a film nem idealizálja a világot. Tehát lehet, hogy ebben a világban, amiben most élünk, lehet, hogy az lenne jó, hogy ilyen fantasztikusan szép, habos lenne minden történet, és megszabadítani minket a köznapjaink szörnyűségeitől. De ez nem olyan. Éppen azt akartam tőletek kérdezni, hogy általában mindenkinek, amikor megnézünk filmet, jó esetben persze, vannak élményei, mert azt mondjuk, hogy gyönyörűen volt fényképezve, csodálatos helyszíneken játszott, nem annyira erős a sztori, de gyönyörű a film. És vannak olyan filmek, amikor azt érezzük, hogy a karfát, a mozinak a karfáját, a támet szétszedjük, mert érzelmeket váltanak ki belőlünk. Hogy ez a film mit tud képviselni a mozivásznon? Tehát mit sikerült ennek a filmnek a legjobban kidomborítani az érzelmeket, vagy mondjuk a jeleneteket, a megvalósítását. Szerintem mi ezt a filmet már annyit csináltuk, meg láttuk, hogy igazából hogy az, hogy egy néző melyik vonalon fog elindulni, az iszonyú nehéz. Én voltam a filmen a Tallinnban, a filmfesztiválon, ott imádták így a sztorit, hogy ez milyen jó sztori. Most tegnap láttad először, ugye nézők? Tegnap vesztettük el a szüzességünket, így kollektívan a nézőkkel Szegeden. Uh-huh. Tehát ez volt az első vetítésünk magyar közönség előtt rendesen, hivatalosan, és én azt tapasztaltam, hogy az emberek hogy elképesztően hatott. Én úgy féltem, hogy nem igaz, izzadtam, én rettenetesen féltem, és már olyan boldogság volt tegnap a szegedi moziban, hogy az emberek nem mentek ki, és néztek, és fiatal gyerekek, a 18 éven felüliek természetesen voltak, és mondták, hogy még a legszörnyűbb részeknél sem hunyták le a szemüket, mert akartak még valamit tanulni az emberből, meg a történelemből. Tehát te még izgulsz, komplex. Amikor van filmbemutatód? Nagyon erőskely. Te nem? Nem volt filmbemutatóm, hát de neked is a munkádban van. Hát jó, amikor jön hozzám mondjuk a Varjú László a DK-ból, akkor izgulok, de amúgy... Hát mindenkinek a maga izgulása, az jó. Előtt egy ilyen filmen nagyon sok, érted, több év. Hány éve dolgoztál ezen a filmen?
Hát ebbe három, meg hát ez hát a főiskola igen, óta, igen, hát igen. Akkor mondhatnám, hogy 33, szóval de így azért ez, így nagyon azért ez három év. Érted ezt a gyereket, amikor az ember először így kiengedi az emberek elé, akkor az azért és nagy izgalom. Megnézed, akkor van olyan, hogy ezt most másod kellett volna csinálni, vagy ilyenkor már lezárod és el lehet engedni? Hát itt nem volt. Azért itt nem volt már. Itt annyi volt, hogy nem látom, tehát ezt nem látom már. Tehát ez annyira benne voltunk, meg annyira sok munkánk volt benne, hogy én már nem látom, hogy mi van. Tehát amit egy néző fog látni, az nekem már fogalmam sincs. Még említsük meg, hogy Nagy Zsolt és Hegedűs D. Géza a másik két főszereplő. Hegedűs... De még hogy? Na, hogy említjük. Mert ugye láttuk azt, hogy milyen átalakuláson megy át mindkettőjük, de Hegedűs D. Géza ugye 20 kilót szedett föl a szerep kedvéért. Hát, ha nem többet. Így láttad az elején, direkten hogy na, ilyen kövér. Lesz ez a karakter, igen, Hegedűs igen. D. Gézaként. És már milyen sovány. Igen, megint visszafordult. Hát, mivel azt mondtad, hogy ez egy... De miért engem mutatnak állna a fényképeken? Hát, milyen képeik vannak, ne haragudj. Őt kéne, hogy mivel mondtam ezt, hogy ez egy csodálatos mandarin történet, tehát valahogy nekem mindig a Géza számomra az jelentette egy ilyen őrült, kínai, szenvedélyes, elpusztíthatatlan, ágyugójószerű, nem, most nem tudom folytatni, és ahhoz meg kellett híznia, és ebben a Géza partner volt, sőt, hát igazából ezt ő nagyon akarta és forszírozta, és akkor mondtam, oké, Gézám, de akkor vegyük le a hajadat, és akkor rakjunk egy ilyen bajuszt. És aha. Akkor valami olyan átalakuláson ment az összes színész, a Dorka is, a Zsolt is át, hogy szerintem... A Dorka ez miben ment át? Mert hát, hogy külsőre úgy, nem... Ugyanúgy néz ki. Hogy miben ment át? Hát igen, mert hogy nyilván a karaktert eljátszotta, de külsőre nem látszik, hogy ő... Hát de igazából a külső az egy kis tört része annak, amit nekik csinálni kell, mert a lényeg az a belsőben van. Tehát, hogy ő azért azon ment át, hogy ha csak megnézed a film első 3-4-5-6-7 percét, ami vele történik, ami ő, nem, de nem is akarok erről beszélni, tehát, hogy szerintem ő felér egy ideg összeomlással egy ilyet eljátszani, én azt gondolom, nem? De közben egy nagyon nagy élmény, tehát az ember mindig szeret így színészként a határait tágítani, vagy tovább menni, vagy még mit. Ha ez ennyire kihasználja a lelkedet, utána hogy pihened ki? Van erre valamilyen módszer? Vagy csak el kell vonulni, vagy a családdal kell lenni? Nem, hát ez egy ilyen megtisztul, szóval ez egy ilyen élmény is, tudod, mint amikor hazamész egy nagy utazásról, és akkor így fel is vagy dobódva. És aztán majd úgy kimosódik belőled ez a dolog. Hát nagyon köszönjük. Nagyon köszönjük. Mi köszönjük szépen. És látjátok, mi így is 2 percet túlléptük mondjuk a beszélgetésnek az idejét, mert mögötted van. Igen, ez látom, hogy mindig nézem. Hát az, hogy hol tartunk éppen. Köszönjük, akkor jövő héten csütörtökön van a premier, 25-én, és addig pedig vannak közönség találkozók. Mi a következő helyszín? Ma este megyünk Debrecenbe, járjuk az országot. Irigyeljük őket. Köszönjük szépen. Mi nagyon köszönjük.